Cult Beauty-hol. Biztos ti is találkoztatok már a Morphe smink márkával. Itthon is kapható, viszont csak a Douglasban és csak online. Na de a Cult Beauty most volt 35% kedvezmény valamikor, és azonnal ki is használtam ezt az alkalmat, és lecsaptam pár Morphe cuccra. Úgyhogy lássuk, miket szereztem be. Először ezt az 5 darabos ecsetkészletet szereztem be, ugyanis jó ecseteket mindig keresek, és kedvező áron, szóval nem feltétlenül a nagyon drágák között nézelődöm, viszont ezek nagyon sokszor szembe jöttek már velem itt TikTokon, külföldi tartalomgyártóknál, sminkes videókban, és mivel nagyon jónak tűntek, és tényleg tök pozitívan is nyilatkoztak róluk, ezért úgy voltam vele, hogy na, ez akkor kell nekem. 5 darab ecset van benne, ahogy láthatjátok, volt egyébként egy sok darabos szett is, viszont arra szerintem nem nagyon van szükségem, mert tényleg azért vannak ecseteim, úgyhogy először ezt szerettem volna kipróbálni. Na és van benne egy alapozó ecset, akkor korrektor ecset, egy pirosító ecset, illetve szemhéjpuder, valamint bronzosító ecset, úgyhogy alig várom, hogy kipróbáljam. Ez a pirosító trió egy álom, rengeteg videót láttam már erről is szintén. Egyébként 2 árnyalat között vaciláltam, végül az After Party-ra esett a választásom, a másik azt hiszem valami Honeymoon nevezetű árnyalat volt, na de mutatom is. Már a csomagolása is annyira szép, na de... Úristen, ez valami gyönyörű, ezt nézzétek, próbálom jól megmutatni. Szóval 3 árnyalat van ugye bennem. Ez a 2 krémes, illetve ez pedig porállagú, és a krémesek között pedig van ugye egy matt, valamint egy csillogósabb. Úristen, államszép. Tök jó, hogy van egy ilyen kis műanyag rész, ami védi ugye ezt a 2 árnyalatot még külön. És hát, hogyha szeretnétek, akkor írjátok meg, és szívesen kipróbálom majd először egy videóban, és akkor megmutatom nektek, hogy milyen. Szerintem brutál szép, és az olyasmi árnyalat lehet, ami kb. Mindenkinek jól állhat. Külön vásároltam még egy satírecsetet is, ugyanis ugye az előző 5-ös szettben csak főleg ilyen bronzosító, korrektor, alapozó, stb. Ecsetek voltak, viszont szerettem volna egy jó minőségű, szuper satírecsetet, úgyhogy erre esett a választásom. Ez az M333-as, ami egy ilyen nagyobb fejű, hogy láthatjátok, ugye van belőle egy normál, kisebb méret is, viszont én egy ilyen nagyot szerettem volna, és remélem, hogy majd nagyon szépen és tökéletesen el lehet dolgozni vele a sminket, úgyhogy nagyon várom ezt is, hogy kipróbáljam. Nagyon tetszik. Ha máskor is hozzak ilyesmi haul videókat, akkor mindenképp jelezzétek, illetve hasonló tartalmakért pedig kövessetek be.